Új emberiség, 10 milliószoros üzeneted. Az ember teremtésénél fogva a szeretet frekvenciáján rezeg. A hétköznapi életben azonban elfelejti ezt. Mint ahogy azt is, hogy miért jött ide, hogy mással is kell foglalkoznia, mint a fizikai síkkal. Enni, adót fizetni, vigyázni a gyermekre. Mindezt persze meg kell tennie, mindezt a szeretet perspektívájából. Szeretettel dolgozni, szeretettel felöltözni, szeretettel vigyázni a gyermekre, a hálátlan és kellemetlen dolgokat szeretettel kifejezni. Panaszkodni a főnöknek szeretettel, hiszen bármit is kell tennünk, ha szeretettel tesszük, azzal emelkedik a saját rezgésünk. Tenni, amit kell, emberi. Szeretettel tenni, isteni. Röviden ennyi a lényege annak, hogyan lehetünk boldogok. A lélek mindezt tudja, az elme azonban korlátainál fogva elfelejti. Ezért kell pillanatról pillanatra, napról napra, hónapokig, évekig, évtizedekig dolgoznunk magunkon, tisztítanunk a tudatalattinkban felhalmozott emlékeinket és programjainkat, hogy a földre születésünk előtt alaposan megtervezett életünk valósággá váljon. Hiszünk magunkban, elkezdjük a munkát, aztán alábbhagy a lelkesedés, mert nem hiszünk 100%-ban. Kevés annyira emelkedett és olyan hatékony ember van, aki csak azáltal gyógyult meg például, hogy azt kívánta, ne legyen beteg, csupán a magas rezgése miatt. A jó hír az, hogy errefelé halad az emberiség. Emelkedik a rezgés. Egyébként arra figyelünk többet, ami függőben van, ami negatív, ami nem működik, ami hitünk szerint hiányzik. Ha a negatívra fókuszálunk, a negatív fog növekedni. Ha a hiányra fókuszálunk, még jobban érezzük a hiányt. Ha ítélkezel, kritizálsz másokat, az fog növekedni, amit kritizálsz. Ezt tapasztalhatod, mégis ébernek kell lenned ahhoz, hogy ezt a tényt észrevedd. Stresszt okozhat az a sok és jelentős változás, amit átélünk, ugyanakkor stresszelhet a monotónia is. A megoldás: egyszerűsítsd az életed, dobj ki mindent, amire nincs szükséged. Zárd le a régóta függőben levő dolgaidat, egyszerűen azért, mert ezek a múltban tartanak. A stressz azonban nem más, mint nem a valóságban élni. Valójában kifogás, hogy ne élj szívből, ne legyél 100%-ban jelen. Ha szívből élsz, nincsen stressz. Ha tisztítasz, nincsen stressz. Ha szereted magad, nem engeded meg magadnak a stresszt. Micsoda lehetőség a változásra, a változtatásra, az evolúcióra. A változás mindig növekedéssel, fejlődéssel jár. Mindig valami jobbat hoz, még ha időnként fáj is. Az evolúció persze önmagában nem hoz fájdalmat, szenvedést, drámát. Ha úgy véled, hogy a változás okoz fájdalmat az életedben, tudd, hogy ha az események fölé emelkedsz, más módon nézed, megszűnik a fájdalom. Ha valami nem tetszik, és te mégis elfogadod, megszűnik a fájdalom. Ha elhagynak, és te elfogadod, megszűnik a fájdalom. A fájdalom soha nem a helyzetből ered. A fájdalmat soha nem a másik vagy a valóság okozza, hanem az, ahogy te viszonyulsz hozzá. Mindig van lehetőség az elutasításra és az elfogadásra. Mindig kell választani. A döntést mindig meg kell hozni, és minden döntésben van valami, amit választok, és van más, amit elutasítok. Az evolúció tehát önmagában nem hoz fájdalmat. A választás lehetőségét kínálja. A szabad, érett és tudatos döntés meghozatalával nem kellene fájdalomnak érkeznie. A kérdés az,
hogy tudunk-e egy helyzetben jó döntést hozni. A jó döntés csak is szívből, vagyis inspiráció útján érkezik. Semmi esetre sem a mások tanácsára, csak a saját inspirációra. Ugyanígy van a félelemmel. A félelem az elméből jön, gondolatok táplálják, melyek azt mondják: újra ez fog előfordulni. De ez csupán gondolat, mely a korlátozott elmében születik, és melyet a múltbéli emlékek táplálnak. És végül a harcról. Olyan sok a küzdelem, a harc, az ellenállás. Mindez fölösleges. Nem küzdeni, nem harcolni, és különösen nem ellenállni jöttünk a földre. Ha mégis ilyen helyzetben találjuk magunkat, az a legtökéletesebb emlékeztető a belső békére és az isteni segítség tisztítással történő kérésére. A fényed pedig oltalmaz téged. Bár megvan a választási lehetőséged, kötelességed fényt hozni a földre. Erre szerződtél, ezért jöhettél ide. A lelked ragyog, bár nem láthatod. Az ellenségeid lelke is ragyog, a főnököd lelke is ragyog, bár rosszul bánik veled. Azok is ragyognak, akik ártottak neked. Még ha nem is látod, hogy lehet kihozni a másik ember ragyogását, szeretettel szeretni őt, hiszen ő az egyik mestered. Ez az, ami összeköt minket.